Sziasztok! Közel összeszámolhatatlan mennyiségű esemény történt az elmúlt egy hónapban, de engedjétek meg nekem, hogy megpróbáljam összeszámolni. Mindenek előtt mihamarabbi felépülést szeretnék kívánni Zoltánnak és Marcinak. Ehhez hozzáfűznék egy másik információt vagy kérést. Légy szíves, srácok, ha láttok valakit telefonnal vagy kamerával fotózni, hogy éppen csinálsz valamit, próbáljátok meg koncentrálni, és ne feszegessétek akkor a határaitokat, ne próbáljátok meg akkor bemutatni, hogy mit tudtok. Ez legyen fotózás, videózás. Rengetegszer láttam már azt, hogy tapasztalat nélkül jön valaki, lát egy kamerát, és megpróbálja bemutatni, amit tud, és abból mindig sérülés van. Ez most nem igaz a két személyre, viszont ez egy folyamatosan felmerülő probléma, hogy akkor sérül meg valaki, amikor nem kellene, mert még nem gyakorolta be éppen azt, amit a többiek csinálnak. Tehát van egy gyakorló prac, gyakorlunk, jön egy srác, aki még nem tud trükköket, és akkor felbátorodva azon, hogy a többieknek milyen könnyen megy, megpróbálja, és akkor összetöri magát, úgyhogy figyeljetek oda, ez szerintem nagyon rossz dolog. Amint kitettem a kijelentkező videót, rengeteg üzenet, komment érkezett, és volt, aki felhívott, mint szülő, hogy szeretné azt kérni, hogy folytassuk a videókat, mert hogy nagyon szereti a gyereke. Nagyon szépen köszönöm a segítségeteket a vásárlásokkal kapcsolatban. Bárkinek, ha van problémája a termékkel, amit kapott, az szóljon, írjon, hívjon, bárhogy jelezzen, és akkor megpróbáljuk megoldani a problémát. Jelenleg határozatlan ideig a webshop zárva tart. Ugye meséltem nektek a csalásról, amit elkövettek velem szemben. Nagy izgatottan hívott áprilisban az ügyvédem, hogy végre vádat emeltek az emberemmel szemben. Én meg mondtam neki, hogy hát nyugodjon meg kérem, mert ebből nem lesz pénz. Sajnos az embernek nem nagyon van pénze, hogy tudjon fizetni, úgyhogy ő sem fog tudni belőle kapni. Úgyhogy én abban nem reménykedek, hogy ebből lesz pénz. Hát elszomorodott, annyit mondott, hogy hát akkor majd leüli. Az autóval kapcsolatban ugye lett egy ügyvédem, kiment a felszólító levél, de rengeteg pessimista üzenet vagy beszélgetés után már úgy vagyok vele, hogy úgy készülök, hogy elbukom a pert, hogyha indítani kell pert, úgyhogy félreteszem a pénzt, ami kell hozzá. Időközben megvették a KTM-et, nagyon szépen köszönöm azt az új tulajnak, hogy megengedte, hogy a videókat, amiket még a motorral csináltam, azokat kitegyem. Szeretnék kitérni itt a negatív kommentelőkre, rengeteg poszt alatt minden felületen találtok negatív kommentelőket. Sok olyat találtok, akinek nem valós a profilja, váltogatja a nevét, meg esetleg pár képet, de látszik a profilon, hogy ott valaki rejtőzködik mögötte. Igen, tudom, a mi oldalunk is arc nélküli, de én nem hiszem, hogy az én oldalammal írkálok másoknak ilyen fajta üzeneteket, de alapvetően én örülök neki, hogy itt vagytok, mivel igazából ti követitek a legjobban nyomon, hogy mit csinálok én és az oldal, úgyhogy köszönöm a munkátokat. A másik, hogy szerintem sok ilyen ember valamilyen mentális problémával szenved, tehát amikor kifejezi magát így kommentekben, rejtőzködve, így könnyít magán, ergo nem vehetem el tőlük ezt a terápiát. A csapaton belül is volt egy kis motivációs sokja a kijelentkező videómnak, többen is megígérték, hogy segítenek, és igazából most már polcsiért, vagy esetleg pénzért cserébe, vagy megtankolom a motorjukat, így segítenek nekem videókat vágni, vagy felvenni. Szerintem ez tök jó. Mostantól megpróbáljuk azt a verziót, hogy jobban érthető legyen, hogy több csapatra oszlik az SMC. Az SMC-ben az egyes csapat az olyanok lesznek, mint én, akiknek nincs saját Insta, Facebook, TikTok profilja, mint csak motoros tartalmakat osztanak meg, mint egy influencer, hanem ugyanúgy tartják az anonimitást, ugyanúgy csak megfelel nekik, hogy az SMC-n lévő, tehát az SMC oldalon lévő videóban szerepeljenek. Így hát az egyes csapatban mi továbbra is anonimek maradunk, aki pedig nem szeretné tartani az anonimitást, azt úgy hívjuk majd, hogy a kettes csapat. Ebbe fognak tartozni a követők, akik szerettek volna SMC tagok is lenni. Igaz, hogy lesz olyan, hogy együtt motorozunk az egyes meg a kettes csapat, lesz olyan, hogy a kettes csapatból fogok elfogadni videót és teszem majd ki, úgyhogy ez nem gátolja meg a dolgot, de aki olyan motoros, aki szeretne úgymond saját karriert befutni, meg szeretne benne lenni az SMC videókba, ők mindenképp a kettes csapatba fognak kerülni. Miért? Volt egy rendőrségi látogatásom, kijöttek hozzám egy másik csatorna miatt, oda tettek fel videót SMC pulcsiba, és kikérdeztek engem, hogy van-e hozzá közöm, és akkor mondtam, hogy nincs. Úgyhogy a jövőben én azt szeretném mostantól tisztázni, hogy
Bármilyen más csatornára, ha kikerül egy videó, vagy kép, tök mindegy, és SMC pulcsiba vagy pólóba vannak a szereplők benne, ahhoz nincs közöm, nincs közünk. Ami azt jelenti, hogy az egyes csapat csak is az SMC oldalaiért felel, tehát Instagram, Facebook, TikTok, meg hát tudjátok a mi oldalainkért, de amik külső profilok, azokért ugye nem tudunk felelősséget vállalni, nem tudjuk, hogy mit tesznek oda ki, így én nem szeretnék azokért az oldalakért felelősséget vállalni továbbra sem. A 3-as csapatban számomra azok fognak tartozni, akikről már több tartalmat nem osztunk, meg esetleg levesszük róluk a régi tartalmakat is. Nem tudom nektek megígérni, hogy megosztok minden posztot, meg napi történetet, amiben megjelölitek az oldalt, mert ez rengeteg időt elvesz, nekem is ugye be kell járnom dolgozni, próbaidős vagyok, úgyhogy köszönöm, hogyha megjelöltek posztban, de ne sértődjetek meg, hogyha nem tudom megosztani rövid időn belül. Tehát ha például daily storyban, tehát napi történetben jelölitek meg az oldalt, az 24 óra alatt lejár. Ha én nem érek el a te üzenetedhez, akkor nem láttam, hogy megjelöltél. Ergo inkább max úgy tudlak megosztani, ha posztban jelöltök meg, és nem törlitek a posztot napokig. Ha valakivel közös posztot osztok meg Instagramon, az egy kivételes eset, az nem vonatkozik arra, hogy ő egyes csapattag, akivel közös posztot osztok meg, azoknak saját profiljuk van, tehát ő mindenképp csak 2-es csapatba tartozik. Ennek ellenére bárki kiteheti a neve mellé, hogy per SMC, mondhatjátok, hogy 2-es csapatban vagytok. Majd a jövőben, hogyha esetleg valamikor újraindul a webshop, akkor lesz majd lehetőség neves pulcsit csináltatni, de annak lesz egy picivel magasabb ára. Amúgy sok kommentben igaza volt az embereknek, hogy megszüntetni ezt az oldalt kb. Lehetetlen, mert itt nem maga az oldal a lényeg, hanem az, hogy az emberek motoroznak. Az most, hogy egy keréken, 2 keréken, enduróba, crossba, végül is tök mindegy, mert motorozni mindig fognak az emberek. Tehát ha letöröltem volna az oldalt, akkor is évekig még emlékeznének rá az emberek, meg ott lennének a cuccok. Időközben amúgy kaptam fenyegető kérdéseket, hogy most miért nem töröltem le az oldalt, és visszakérdeztem, hogy miért akartad annyira, hogy letöröljem, tehát ez most kivételesen privát üzenetben volt, és azért, mert mások vissza akarták regisztrálni az oldalt. Úgyhogy hiába töröltem volna le, jött volna pár ember, és valami hasonló oldalt visszaregisztrált volna ugyanazokkal a képekkel, amik kint vannak a neten. Sokszor én is labilis voltam ezzel kapcsolatban, hogy folytassam, vagy ne, rengetegen írták, hogy igen, folytasd, rengetegen írták, hogy örülnek neki. De tényleg az van, hogyha az ember megpróbál úgymond vállalkozni, tehát ha vállalkozó szellemű vagy, akkor tényleg vannak holdpontok, amin túl kell esni. Úgyhogy nekem is jól esett az, hogy pihenhettem egy pár hetet, lehetett volna még húzni, viszont a srácok már kérdezgetik, hogy azokat a videókat, amiket még együtt csináltunk és nem kerültek ki, mikor fognak kikerülni, úgyhogy haladni kell a vágással. Amikor kikerült a videó, tök érdekes, mert volt olyan cégtulajvállalkozó, aki másnap felhívott, vagy írt nekem e-mailt, és volt, aki azt mondta, hogy ha reklámozom az ő cégét, akkor segít továbbfejleszteni ezt az egészet. Mondtam, hogy nem szeretnék influencer lenni, hanem inkább motoros tartalomgyártást szeretnék továbbra is folytatni. Kaptam is egy hosszú listát egy másik személytől, nagyon köszönöm a segítségedet, hogy minden egyes lépés leírt, hogy miben, hogyan lehetne változtatni a csapatban. Az volt az egyik fő lépés, hogy szabaduljunk meg azoktól az emberektől, akik mindenképp tönkre akarják ezt az egészet tenni. A tanácsok között ott volt, hogy igen, maga a követőtábor az igazi csapat, tehát hogy nyilvánvalóan a 2-es csapatban lesznek a legtöbben. Így, hogy pihenhettem, adok ennek az egésznek újra egy esélyt. Volt olyan üzenet, hogy a magánéleti anyagi problémáimnak mi köze van ehhez az egészhez is. Nem értettem, hogy ha egyedül mentettem ki magát az oldalt a csődből, tehát folytattam, akkor hogy nem függ össze a magánéleti anyagi veszteségem az SMC-vel. De hát alapvetően én elmagyaráztam mindent az előző videóban, aki nem érti, az nyugodtan nézze meg újra. Szóval próbáljuk meg így, tehát lesz most már 3 csapat, főképp 2 csapat a lényeg. Az 1-es csapat, ugye őket eddig azt mondtam, hogy a videóban szereplő tagok, csak ugye ez így bonyolult, tehát a videóban szereplő tagok az 1-es csapat. A 2-es csapat az, aki szeretne saját oldalt csinálni, és a követők, mert igazából ti vagytok a legtöbben. Úgyhogy remélem lesz, aki örül ennek, én folytatom tovább a munkát, kicsit lazábban, segítenek nekem, úgyhogy hát ha a videók is jobbak lesznek. Sziasztok, srácok!